Színház az egész világ. És színész benne minden férfi és nő. Fellép és lelép. És mindenki sok szerep vár életében, melynek hét felvonása a hétkor. Első a kisded, aki dajkája karján öklendezik és sír. Aztán jön a pityergő, hajnalarcú, táskás, nebuló. Csigamódra is kelletlen mászik iskolába. Mint a kemence sóhajt a szerelmes, és búzsdalt zeng kedvese szemöldökéről. Jön a párduc szakállú katona, cifra szitkok, kényes becsület és robbanó dű. A buborék hírért ágyuk torkába bú. És jön a bíró, kappanon hízott kerekpotroh, szigorú szem és jól ápolt szakáll. Bölcseket mond, lapos közhelyeket. És így játssza szerepét. A hatodikkor papucsos cingár figura lesz. Orrán ókula, az övében erszény. Aszott combjain tágal löcsög a jól ápolt ficsurnadrág. Férfi hangja gyerekessé kezd visszavékonyodni. Sípol. Fütyül. A végső jelenet, melye fura és gazdag mesét lezárja. Megint gyermekség, teljes feledés. Se fog, se szem, se íny. Tönkremenés. Oh, I don't know.